...2002-ben diagnosztizáltak nálam egy szklerózis multiplexet, aminek kapcsán két alapvető problémával kellett szembesülnöm. Az egyik a kezelés kapcsán jelentős májfunkciós zavarok léptek fel, amelyet az idők folyamán nem sikerült megfelelően orvosolni. A másik pedig a mozgásszegény életmódom kapcsán bizony jelentős súlygyarapodást kellett tapasztalnom. A súlygyarapodásom 95 kilónál állt meg, hiszen ekkor szenvedtem tulajdonképpen egy olyan lelki traumát, aminek eredményeként meg kellett hoznom egy életmódváltást. Az életmódváltás az Oriflame termékekkel sikerült, a férfi pakkot fogyasztom már másfél éve, és a séket pedig egy jó fél éve. Az eredmények pedig a közelmúltban megnézett és elemzett vérvizsgálat alapján is bemutathatók, hiszen a májfunkciós zavarom, ami a maximum 6-szorosára emelkedett, már a referenciaértékek közé sikerült leszorítani, a súlyom pedig az elmúlt 6 hónapban 10 kg-ot csökkent. Megnéztem én, hogy vajon hogyan sikerülne a súlycsökkentés, de hát az önkínzó súlycsökkentési módszereket elvetettem, és maradtam az Oriflame-es termékeknél, kiegészítve zöldség-gyümölcsfogyasztással és testmozgással.